Szeretettel köszöntöm a gyülekezetet, és köszönöm Gábor bizonyságtételét. És 30 évet nem hallottunk, hogy mi volt abban a 31 néhány évben a kettő között, hogy most itt állsz, illetve a között, amikor ott a konyhában meghallottad, hogy megszólított téged az Úr. Ugyanakkor talán nem tűnt föl többeknek, de Gábor most nem arról beszélt lentről följöve, hogy milyen boldog az élete, és hogy mindene megvan, hanem itt áll a szolgálatban. És hogy ez a válasz. Ez a válasz. És hogy egy picit erről is fog szólni az ige hirdetésem. Hát, hogy igazából az ima alkalmon is már ezért imádkoztam, hogy hívő emberként és rendkívüli módon a saját individuális, személyes szükségleteink körül forgunk, de eszünkben sem jut válaszolni arra, amit Jézus Krisztus tett értünk. Mégpedig hogyan születik ez a válasz? Hála áldozatként oda tesszük a mi tagjainkat az ő oltárára. Ez a válasz az áldozatra. Ez a válasz a megszólításra. Itt vagyok, Uram, hallom a hangodat. De mi is történt Sámuellel? Mi történt vele? Elmondta neki az Úr a sikeres élet receptjét, ugye? Hogyan indíts jó vállalkozást, hogy nagy házat építhess? Hogyan kerülhetsz majd hatalomra? Hogyan lehet majd jó feleséged, és így tovább. Ugye nem az egy személynek az individuális, a személyes szükségleteiről, hanem állj a szolgálatomba. Ez a válasz, testvérek. Egy ilyen emberről fogunk ma olvasni, illetve róla fogunk beszélni, az ő hitvallása alapján fogunk az Istennek a kegyelméről szólni. A 2 Korintus 12-t keressétek meg, legyetek szívesek, 2 Korintus 12. részét, és a 6-tól a 10-ig olvassuk. Akinek esetleg nagyon-nagyon jó a memóriája, az emlékezhet arra, és már szeretném mindjárt ki is kerülni, hogy én a tavaly április 6-án ugyanezt a textust olvastam föl, de most másról fogok beszélni, a textuson belülről. Jó, tehát kérlek, hogy álljatok föl, és akkor együtt olvassuk a 2 Korintus 12, 6, 10. verseit. Pedig ha dicsekedni akarnék, nem lennék esztelen, mert igazságot mondanék, de mérséklem magamat, hogy valaki többnek ne tartson, mint aminek lát, vagy amit tőlem hall, még a kinyilatkoztatások különleges nagysága miatt sem. Ezért tehát, hogy el ne bizakodjam, tövis adatott a testembe. A sátán angyala, hogy gyötörjön, hogy el ne bizakodjam. Emiatt 3-szor kértem az Urat, hogy távozzék az el tőlem. De ő ezt mondta nekem. Elég neked az én kegyelmem, mert az én erőm erőtlenség által ér célhoz. Legszívesebben tehát az erőtlenségeimmel dicsekszem, hogy Krisztus ereje lakozzék bennem. Ezért Krisztusért örömöm telik erőtlenségekben, bántalmazásokban, nyomorúságokban, üldöztetésekben és szorongattatásokban, mert amikor erőtlen vagyok, akkor vagyok erős. Kérünk, Urunk, hogy a Te áldott igéd tedd aktuálissá és áldottá itt és most mindenki számára. Ámen. Foglaljatok helyet, testvérek. Napjainkban nagyon sok szó esik a kegyelemről, főleg most az utóbbi heteknek a botrányai kapcsán is egy ilyen címszó alatt, hogy hiperkegyelem és hasonlók. Nem ennek a kritikája hangzik el, és nem is erről szeretnék beszélni, de a kegyelemről igen. Az Istennek a kegyelméről. Amikor ezt a szakaszt olvassuk, akkor egy szolgáló testvérnek az önvallomásáról olvasunk. Őt Pál apostolnak hívják. Pál apostolt a korintusi gyülekezetben, ahol egyébként is elég sokat szenvedett, kikezdték,
és a szakaszból az is kiderül, hogy valószínűleg a tövése miatt kezdték ki. Hát szégyen ez a Pál apostol. Hát igazából ő, ami alapítónk, inkább dugjuk el. Inkább hát ő nagyon nem büszkeség nekünk a tövése miatt. Mi lehetett ez a tövés? Ugye a legtöbb írásmagyarázó azt mondja, hogy ugye ez egy betegség nyilvánvalóan, hogy valószínűleg egy látványos betegsége volt, ami nyilvánvaló volt mindenki számára, és amin nem tudott túl rá lenni. Vannak, akik azt mondják, legfőképpen amikor találgatják, hogy vajon mi volt ez, hogy epilepsziás lehetett. Ugye, aki már látott epilepsziás görcsben, rohamban lévő embert, hát hogy is mondjam, nem szép. És hogy lehetséges az, hogy Pálnak ez a betegsége volt? Nem tudom, de mivel a korintusiaknak megírja, és a korintusiak előtt egészen nyilvánvaló, hogy Pál egy beteg ember, hogy ott van a testében egy tövis, ezért elmagyarázza nekik, hogy mi a helyzet. Ugyanis vannak, akik azt mondják, hogy hát figyeljetek, ez a Pál nem túl hiteles ember. Hát ő, aki imádkozik a betegekért, és betegek gyógyulnak meg általa. Sőt, aztán azt is tudjuk, hogy ugye halott is támad föl az ő imádságára, ő meg itt szenved ebben a betegségében. Hát ez nem túl hiteles, ugye? Nem túl hiteles. És Pál elmagyarázza nekik azt, hogy itt a gyötrés az egy olyan görög szó, ami, ha egy boxmeccset képzelsz magad elé, akkor ott a boxzsák szerepében álló ember, akit ököllel ütnek. Tehát a gyötrés az a görög szövegben nagyjából ezt jelenti, hogy ott állok tehetetlenül, és gyötör engem az, amivel szemben nem tudok mit tenni. És hát az egy dolog, hogy én nem tudok mit tenni, de az Isten, akinek a szolgálatára adtam magam, ő is passzív marad ezzel kapcsolatban. Tudjátok, már könyörögtem egyszer. Minden ugyanúgy maradt. Maradt a szégyenem, maradt a tövésem, és maradt a fájdalmam. Könyörögtem másodszor. És ugye itt nem tudjuk, hogy itt egy ilyen hosszabb időszakról, tehát ne egy-egy imádságra gondoljatok, hanem itt lehetséges, hogy ő 3 hónapig ezért böjtölt és imádkozott, hogy legyen vége ennek a nyomorúságnak az életében. És akkor a másodikra sem kap semmilyen választ, hanem folytatódik tovább a boxzsák szerep. Hogy fáj, hogy szégyen, hogy szörnyű. És akkor jön a harmadik ilyen, akkor is imádkozik, akkor is könyörög, és akkor nem történik semmi. De valami mégis. Valami mégis, mert az Úr megszólítja, és egy nagyon meglepő dolgot mond neki. Elég neked az én végtelen kegyelmem. Elég neked az én végtelen kegyelmem. Van-e ilyen? Hát ha az Úr kegyelme végtelen, akkor én a végtelenségig imádkozhatom valamiért, addig, amíg el nem múlik, igaz? Hát erre szoktuk egymást bátorítani, nem? Tehát, hogyha beteg vagy, akkor imádkozz addig, amíg meg nem gyógyulsz. Ha valami nyomorúság van az életedben, akkor imádkozz addig, amíg meg nem gyógyulsz, mert ez a legmagasabb hit mérce, hogy te akkor is imádkozzol érte. És akkor itt marad nekünk az életünkben egy ilyen terület, amire nem szeretünk rálépni, beszélni sem róla, hogy mi van a meg nem gyógyított betegségekkel. Az a gyanúm, hogy többeknek itt van ilyen, ugye? Hogy betegségekkel küzdök. Lehet, hogy születés óta betegségekkel. Lehet, hogy olyan betegséggel, amiről inkább nem beszélsz másnak, ami esetleg szégyen neked, ami folyamatos, mondom, a boxzsák szerepébe kényszerít téged, hogy itt vagyok, és akkor üt. És akkor gyötör engem. És tudjátok, Pál itt nem csak ennyit mond,
hogy elmeséli, hogy elég neked az én kegyelmem, hanem egy indoklást is kap az Úrtól. Mi az indoklás? Mert az én erőm erőtlenség által ér célhoz. Ehhez mi kell? Hogy mi legyen az ember? Hát eszköz, akin keresztül az Úrnak az ereje megnyilvánul kifelé. Ezért mondtam, amit Gábornak a bizonyságtételére reflektáltam. Hogy itt nem arról van csak szó, hogy az Úr megszólít bennünket, és aztán rendbe teszi az életünket, hogy nekünk jó legyen, hogy nekem minden klassz legyen, hanem hogy az ő ereje az én életemen keresztül célba ér-e. Van-e egyáltalán, létezik-e egyáltalán ez az opció az én életemben, hogy igen, nekem az a dolgom, hogy az Úr ereje rajtam keresztül célba érjen. Szomorúan látjuk azt, hogy egyre kevesebben tudják odaszánni magukat a szolgálatra. Szomorúan látjuk azt, hogy akár most itt az egyházi szolgálatok, és itt higgyétek el, hogy nem csak a római katolikus egyházról, vagy a népegyházi, nagyegyházi közösségekről van szó, hanem a mi közösségeinkről is, a mi gyülekezeteinkről is, hogy egyre kevesebben vannak, akik odaszánják az életüket a szolgálatra, úgy vagy hasonlóan, ahogy Pál apostol. Miért van ez? Azt gondolom, hogy ez egy vetésnek a gyümölcse, ez a vetés pedig az, hogy az Úr megelégít engem minden szükségemben azért, hogy nekem jó legyen. Most egyszerűen fogalmaztam meg. De testvérek, kérdezem én, hogy nem nagyobb hite elfogadni, amit Pál mondott, hogy ez a tövis itt marad. És én ennek a tövisnek örülök. Miért? Azért, mert ez a tövis nekem funkcióban van, hogy erőtlen legyek annak érdekében, hogy az Úr ereje nyilvánuljon meg rajtam keresztül. Ezért, hogy Krisztus ereje lakozzék bennem. Én most itt nem általános receptről beszélek, testvérek, és nem szeretném azt mondani, hogy ez a te sorsod, ez a te életed, ugyanakkor, ha az igében találjuk. A kitartó imádságot Jézus fontosnak tartja? Abszolút. Pál szerintetek Jézus tanításánra építette az életét, az ő kéréseit? Abszolút. De vajon büszkének lenni arra, hogy engem az Úr nem hallgatott meg? Sőt, azt mondta, hogy ezért nem szükséges könyörögnöd, mert ez meg van oldva. Úgy, hogy szenvedni fogsz. Úgy, hogy fájni fog. Úgy, hogy ezt el fogod viselni az életeden keresztül, de nem csak elviselni fogod, hanem ez az én kezembe eszközzé válik. Eszközzé válik a te gyengeséged, a te erőtlenséged. Ez, testvérek, azoknak a személyeknek, az itt ülők közül, vagy bárki, aki valamikor később hallgatja ezt az igehirdetést, azoknak lehetőség, azoknak opció, akik számára az Úrnak a szolgálata, az, hogy az Úrnak az ereje az ő életükön keresztül megjelenjen, az egy jó válasz. Ez egy jó válasz. Hogy igen, Uram, tudom, hogy ez a szenvedés miért van az életemben. Tudom, hogy ez a nyomorúság miért van az életemben, de a te szolgálatodban állok. És ezért nem bánom. Krisztusért örömöm telik erőtlenségekben, bántalmazásokban, nyomorúságokban, üldöztetésekben és szorongattatásokban, mert amikor erőtlen vagyok, akkor vagyok erős. Ez a szolgálóknak, bármilyet is értsünk a szolgálat alatt, ne csak a szószékét, hanem bármilyen más szolgálatról legyen szó, nem feltétlen nyilvános szolgálat, ez a szolgálóknak az ajándéka, hogy ezt a megvallást tegyék. Akik azt mondják, hogy igen, az én életemet oda szántam arra, hogy az Istennek az ereje rajtam keresztül megnyilvánuljon. Nem tudom, hogy volt-e ilyen hívásod az Úrtól? Hogy van-e ilyen hívásod az Úrtól?
és hogy engedelmeskedtél-e neki. Vagy valamilyen oknál fogva ez már háttérbe szorult. Amikor elég a végtelen kegyelemből. Pálnál elég volt az végtelen kegyelemből. És Pál elfogadta ezt a választ. Még Korintusra visszatérve egy picit, a héber nyelvben az egyik szó, amit a kegyelemre használ az Ószövetség, az a hén, a másik pedig a heszed. A hén az arról szól, hogy valaki, akinek hatalma van, aki fölöttem van, lehajol és kegyet gyakorol felém. A heszed az egy picit bonyolultabb ennél, nagyon különböző az Ószövetségben a fordítása is, hiszen nagyon sokszor szeretetként kerül lefordításra a kegyelem helyett, vagy hűséges szeretetként kerül lefordításra a Bibliánkban. Amikor a gyülekezetben vagy egymás között arról beszélünk, hogy szeretjük egymást, ennek a szeretetnek az egyik próbaköve az, hogy mit kezdek nem az én életemben, hanem a másik életében levő tövissel. Mit kezdek a másik szenvedésével? Mit kezdek annak az embernek az életében a szenvedéssel, a nyomorúsággal, akire egyébként azt mondom, hogy szeretek? Korintusban sajnos az volt a helyzet, hogy a korintusi gyülekezetben egyes testvérek Pálnál különbnek tartották magukat amiatt, mert hogy Pálnak ez a betegsége, Pálnak ez a tövise, ez nem tette alkalmassá arra, hogy ő apostol legyen, hogy ő szolgáló legyen, és így tovább. Nem tudom, hogy te hogy látod a másik testvérnek a hiányosságát, a családtagodnak a hiányosságát. Most nem feltétlenül itt bűnökről beszélek, hanem az, hogy mondjuk úgy gondolod, hogy nem elég okos, úgy gondolod, hogy nem elég ügyes, vagy ebből fakadóan szégyelled magad miatta. Vagy éppen a betegsége miatt szégyelled magad. Hogy inkább ezt rejtsük el, inkább, erről ne is beszéljünk, ez szégyen nekem, ez szégyen a családunknak, szégyen a gyülekezetnek, szégyen, és így tovább folytathatnánk tovább. A heszed az Ószövetségben az egy olyan szeretet, egy olyan kegyelem kinyilvánítás, egy olyan hozzáállás a másikhoz, ami hűséget jelent. Hűség a szeretetben. Az Istennek a szeretete az egy hűséges szeretet. Az Isten szeret bennünket, ha hiányosságaink, ha szenvedéseink vannak akkor is. És nem kerekedik fölénk, és nem mondja azt, hogy te nem vagy elég jó, te nem vagy elég alkalmas. Hén, heszed, tehát az Ószövetségben a kegyelemre használt szó, és nagyon sokféle módon használja ezt maga a Szentírás, mint ahogy említettem, például Noé kegyelmet talált az Úr előtt, ez a hén szó, az Úr lehajolt hozzá. Miért éppen Noéhoz? Fogalmunk nincsen. Miért éppen Noéhoz? Mert nem tudjuk, hogy miért Noéhoz, hanem azért, mert kegyelmet talált az Úr előtt. Aztán a példabeszédek 3.34-ben ezt olvassuk, hogy a csúfolódokat ő megcsúfolja, az alázatosaknak pedig kegyelmet ad. Itt egy viselkedés, ami kiváltja az Úrnak a jó indulatát, hogy lehajol hozzánk, hogy érdemes alázatosnak lenni. És folytathatnánk tovább. A heszed szóra a következő igeverseket tudom nektek idézni, ahol nem is feltétlen fogjuk megtalálni a kegyelem szót, mert ahogy említettem, ezt akár szeretettel, akár hűséggel is fordítja a Szentírás. De az Úr szeretete mindörökké
az istenfélőkkel van, és igazsága még az unokáikkal is. Itt ugye azt olvassuk, hogy az Úr szeretete, egyébként itt az Úr kegyelme, tehát vannak fordítások, ahol kegyelmét találod. Tehát az Úr kegyelme és az Úr szeretete szinonim fogalmakként jelennek meg az Izrael népének az életében. Aztán a 136. Zsoltárban: gondolt ránk megaláztatásunkban, mert örökké tart szeretete, vagy máshol, vagy mert örökké tart kegyelme. Ezt számos alkalommal olvassuk. És Jónás könyve nagyon szép, amikor Jónás jól leszúrja az Urat, hogy Ninivét nem pusztította el. Mert ugye el kellett volna pusztítania, hát ez volt az ígéret. Én ezt mondtam nekik, és te meg könyörültél rajtuk. És akkor Jónás így beszél az Úrról. Így imádkozott az Úrhoz: ó, Uram, gondoltam én ezt már akkor, amikor még otthon voltam. Azért akartam először Tarszisba menekülni, mert tudtam, hogy te kegyelmes és irgalmas Isten vagy. Türelmed hosszú, szereteted nagy, és visszavonhatod még a veszedelmet is. Jónás, a prófétája tudta, hogy milyen az Úr, de ő nem akart olyan lenni. Azt mondta, hogy nem kéne ilyennek lenned, Uram, nem kéne ennyire kegyelmesnek lenned, hát egyébként is én mondtam, és rám bíztad. És akkor azért az Úr elmagyarázza neki, hogy hát azért elég sokan laknak ott. És ugye nagyon érdekesen fejeződik be ez a könyv, nem tudom, hogy valaki tudja, hogy fejeződik be az Úrnak a szavait. És ott van az még az a sok állat is. Igen. Tehát, hogy állatbarátok, figyelem, Jónás könyve kötelező olvasmány. Tehát, és ott van az a sok állat is. Na de hát ez is érdekes kitétel egyébként, érdekes mozzanat, hogy ezt is megemlíti. Az Új Szövetségben a kegyelem, amit az Úr ad az embernek, ami a végtelen kegyelem, az még egy szóval, még egy fogalommal tulajdonképpen bővül, ez pedig az öröm és az ajándék. Itt az Új Szövetségben a charis szót találjuk a kegyelemre, és ugye ennek a gyöke ez az öröm is, illetve az ajándékot is ezzel szoktuk megjelölni. Tehát amikor arról olvasunk, hogy Isten kegyelmet ad, akkor ő azt örömmel teszi. Vagyis Isten nem úgy ad kegyelmet, hogy oké, most még könyörülök rajtad, de még egyszer meg ne lássalak. Nehogy még egyszer gyere, mert ez is, mint a fogamat húzták volna, úgy adtam neked, úgy könyörültem rajtad, nem akarlak még egyszer itt meglátni. És főleg ezzel a dologgal, amivel már 76-szor jöttél. 77-et már nem szeretném. Tehát az újszövetségi kegyelem az Istennek az örömmel adott lehajlása, ajándéka az ember számára. És még egy fogalom, illetve egy szó szerepel az Új Szövetségben erre nézve, amit gyakran szinonimaként használunk, ez az eleosz, ez pedig az irgalmat jelenti. Az irgalom az más, mint a kegyelem. Ugye itt a kegyelem az az, hogy valakit fölemelek aktívan, valakin könyörülök, valakit meggyógyítok, és így tovább. Az eleosz, az irgalom sokkal inkább a bűn következményét célozza. Tehát, hogy enyhítek a fájdalmadon. Aztán az ínség, ami lehet, hogy a te bűneid miatt van, de nem csak a bűnt törlöm el, hanem irgalomból azt mondom, hogy kisegítelek téged az éhségedből, a fájdalmaidból, és így tovább. Irgalmazok neked. Nem csak annyit teszek meg, hogy az okot szüntetem meg, hanem a következményre is ránézek. A következményen is segítek. Úgyhogy szoktok ugye mondani, hogy hát az Úr eltörli a bűnt, de nekünk kell ugye a következményét viselni. Ilyenkor lép be az eleosz, az irgalom. Hogy az Úr tud könyörülni abban a vonatkozásban is, hogy oké, hogy elkövetted a bűnt, oké, hogy az Úr kegyelme a bűnt elveszi, de ugye a bűnnek vannak következményei is, és erre van az, amire irgalmat kell kérnünk, hogy Uram, irgalmazz nekem. Köszönöm, hogy eltörölted a bűnömet, de látod, hogy a bűnömnek ez és ez a következménye. Kérlek, enyhíts a fájdalmamon. Kérlek, segíts megoldani, amit
ami jogosan az én következményem, az én bűnömnek a következménye. Pál apostol nem akármilyen szolgálója az Úrnak, hiszen az első missziós úton már azt látjuk, hogy ahogy Ciprusra megy az első állomására, Páfoszban tartózkodik, és ott az ottani helytartónak beszél, Sergius Paulusnak, akkor van ott egy zsidó férfiú, egy álproféta, így nevezi meg őt Lukács, Bár Jézus vagy Elimás, és mindig eltéríti az üzenetet, és aztán Pál apostol elég komolyan rászól, és ennek a szónak hatályossága lesz. Most íme az Úr keze rajtad van, megvakulsz, és nem látod a napot egy ideig. Erre hirtelen homály és sötétség szállt rá, és botorkálva keresett vezetőket. Mikor a helytartó látta a történteket, hit elámulva az Úr tanításán. Tehát Pál apostolnak a szavát, Pál apostolnak a szolgálatát az Úr komolyan vette. Ennek az embernek volt egy olyan betegsége, amit úgy gondolták, hogy szégyen egy szolgálattevőre, akin keresztül ilyen csodálatos dolgok történnek. Aztán Ikóniumban ugye egy születése óta paralízises, béna ember az, aki Pálnak az imádságára meggyógyul. Meggyógyul. Születése óta fogva nem tudott rendesen mozogni, és egyszer csak tud. És hol van ez a kegyelem, hol van ez a gyógyulás Pálnak az életében? Bocsánat, egyébként ez Lisztra volt, Ikóniumban csak annyit olvasunk, hogy ott nagyon sok beteg gyógyul meg, tehát a lisztrai paralízisesről volt szó. Aztán azt is látjuk ugyanakkor, hogy Pál el tudja fogadni azt, hogyha eltervez valamit, mégsem történik meg. Amikor a második missziós útjára indul, akkor eltervezi azt, hogy Frígiába, Galáciába, Ázsiába és Bitíniában is fog szolgálni, de azt olvassuk, hogy az Úr azt mondja neki, hogy tudom, hogy az evangélium hirdetésére küldtelek el, tudom, hogy erre hívtalak el, de bocs, Frígiában nem prédikálhatsz. Oké, Bitíniában sem. Nem prédikálhatsz Ázsiában sem. Pál ezt is elfogadta, hogy nem. 800 kilométert hozzávetőleg úgy ment, hogy nem csinálhatta azt, amiért elindult. Gyalog, mondjuk innen nagyjából München, de legalábbis az osztrák-német határig, szerintem az nagyjából 800 kilométer, ugye jól gondolom, Alex? Nem kell megnézni, csak... Tehát most próbáljátok meg ezt gyalogtúrában, és a próbálkozásokkal együtt összerakni. Tehát amit itt olvassunk, hogy elég néked az én kegyelmem, mondja az Úr Pálnak, Pálnak ebben volt gyakorlata, hogy az Úr az nem egy rendszer és nem egy automata, hanem egy szuverén akarata van rám nézve és az utamra nézve. Tehát lehet, hogy más prédikálhat Bitíniában, lehet, hogy más prédikálhat Galáciában, itt Észak-Galáciáról van szó, vagy Ázsiában, de én most nem. Ezt elfogadni ugye nem lehetett könnyű szerintem. Tehát Pálnak volt gyakorlata abban, hogy elfogadja az Istennek a szuverén akaratát. Isten tehát nem automata. Lehet, hogy van valamilyen nyomorúság az életedben, van egy tövis az életedben, van egy fájdalom az életedben, vagy az életünkben, ami bibliai alapon nézve el kellene, hogy múljon, az Úr meg tudja gyógyítani. És te már 3-szor könyörögtél érte. Vajon nyitott vagy-e arra, hogy tovább imádkozz érte? Első verzió. De nyitott vagy-e arra, hogy azt mond, amit Pál mondott? Mert az Úrtól hallotta, hogy elég néked az én kegyelmem. Tudsz-e ezzel dicsekedni? Mert Pál nem azt mondja, hogy hát erről azért csak úgy szűkebb körben beszélek, erről hát nem szeretnék szólni, mert hát ez egy kicsit ellentétes azzal, amit Jézus amúgy csinált. Tudjátok, hogy aki hozzáment, azt mindet meggyógyította, engem meg nem gyógyított meg, hanem mit mond?
Dicsekszem. Dicsekszem ezzel az erőtlenségemmel, dicsekszem ezzel a szégyenemmel, dicsekszem azzal, ami fáj. Dicsekszem azzal, ami nem túl szép. Elég neki a végtelen kegyelem. Ugye? Ez ugye egy ellentmondásnak tűnik. Hogy a végtelen kegyelem, az hogy lehet elég? Azért, mert Isten nem egy gép. Mert az Isten és az ő kegyelme az egy személyes, rád irányuló, a te életedre vonatkozó kegyelem, nem pedig az imádság bedobva gyógyulás kijön. Az imádság bedobva a tövis kihúz, hanem az Istennel való kapcsolatból, a vele való társalgásból származik az, hogy te megtudd, hogy mi az Úrnak a terve azzal, ami az életedben van, például egy tövissel. Mit feltételez tehát az, hogy az Úrnak a kegyelme, az Úrnak a jó indulata, az irgalma megnyilvánuljon bennünk? Pál soha nem hallotta volna meg az elég néked az én kegyelmem, mert az én erőm erőtlenség által ér célhoz, ha nem lett volna beszélő viszonyban az Úrral. Tehát Pál nem elolvasta a 3 szabály a gyógyuláshoz, és utána megnyomta a zöld gombot, hogy akkor velem ez fog történni, hanem ő Istent személyes, az ő életére vonatkozó, speciális, akaratú, szuverén akaratú barátjaként tartja számon, és így beszélget vele. Enélkül, testvéreim, nem fog jól működni a hitünk. Mert nem személyes Istenünk lesz, hanem a boldogság keresésünknek a gépe lesz a mi Istenünk. A boldogság keresésünknek az automatája lesz a mi Istenünk. Az egyetlen jó válasz arra, hogy az Isten mit tett értünk Jézus Krisztusban, az az, hogy odaszánjuk a mi testeinket élő és szent áldozatul, mint egy okos Isten tiszteletet. Úgyhogy én ettől nem szeretnék elállni, és nem szeretnék mást mondani. Ma az evangélium sajnos nagyon hígan jelenik meg. Sajnos kifejezetten szolgáltatásszerűen kerül meghirdetésre, vagy olvashatunk akár könyvekben is ezzel kapcsolatban. De az evangélium az egy Krisztus-centrikus kegyelmet hirdet. Krisztus az, aki kegyelmet ad, Krisztuson keresztül van kegyelmünk. Bonhoefferről bizonyára többen hallottatok, film is készült róla, ugye ő a II. Világháborúnak az egyik evangélikus mártírja, aki kiállt Hitlerrel szemben, és az ő népirtásával szemben, és ő beszél az olcsó és a drága kegyelemről. És itt a 30-as években vagyunk, és már akkor ott megjelenik ez. Az olcsó kegyelmet ő úgy magyarázza el, hogy az olcsó kegyelem az tulajdonképpen a bűnnek az igazolása. Elkövethetem a bűnt, Isten úgyis megbocsát. Ez az olcsó kegyelem. Az olcsó kegyelem az a kegyelem, amihez nem kapcsolódik a tanítványság. Tanítványság nélkül. Ez a kegyelem kereszt nélkül nem működik. Tehát az, hogy én Jézus Krisztusra és az ő keresztjére fölnézek, előtte leborulok, enélkül az a kegyelem, amit én igénylek, az egy olcsó kegyelem. És olcsó kegyelem az önmagunknak adott kegyelem. Ez mit jelent? Mindegy, hogy mit mond a Biblia, hallottam az Isten tiszteleten, valahol olvastam azt, hogy
kegyelemből van üdvösségem hit által, hát akkor ez az enyém. De elolvastuk-e a többit a Bibliában? Hogy még mi szó van a bűnről? Mi a bűn? Mi a bűnbocsánat? Mi az Istennek való szolgálat? Ezzel tehát az, aki az olcsó kegyelmet akarja igénybe venni, elkerüli az életváltozást, úgy él, ahogy akar, azt csinál, amit akar, az Isten úgyis megbocsát. Nem kell nekem tanítványnak lennem, nem kell nekem a keresztbe belegondolnom, és hogy ő mit tett értem, hanem akkor majd én megcsinálom a saját szabályaimat. A drága kegyelem azonban, ez a kegyelem Istennek sokba került. Jézus Krisztust, az ő egyszülött fiát áldozta föl, tehát ami Istennek drága volt, az nekem nem lehet olcsó. Ez a kegyelem követésre hív. Vagyis nem lehetséges kegyelmet igényelnem, ha nem szánom oda magam arra, hogy én Krisztust követni fogom. McDonald's-szerűen. Előre jövök, imádkozzanak értem, bocsánat, már nem nagyon jövünk előre, de oda megyek az Istenhez, imádkozzanak értem, és akkor utána megyek tovább, mint hogyha mi se történt volna. De a kegyelem és a követés az feloldhatatlanul tartozik össze. Aki elfogadja a kegyelmet, az engedelmeskedik Jézus hívásának. A drága kegyelem nem egy kényelmes életteret biztosít. Nem egy kényelmes életteret biztosít, hanem kiragad abból, amiből voltam, és egy új életet teremt. Kedves testvéreim, az kegyelem tehát Istennek a szuverén, ingyenes adománya. Isten a szabad akaratából, az ő kegyéből kiindulva adja. És most itt nem úgy általában a kegyelemről beszélek, hanem a te életedben, az én életemben megnyilvánuló kegyelemről. Istennek személyes kegyelme van, szuverén kegyelme van mindennyiunknak az életére. Lehet, hogy mellettem valakit meggyógyított, hála és dicsőség az Úrnak, hisszük, hogy akkor ő odaszánja az életét emiatt még jobban az Úrnak, de engem például nem gyógyított meg, és az van, hogy én most már nem fogok érte imádkozni, mert dicsekszem azzal, hogy az ő ereje az én erőtlenségem által ért célhoz. Ez opció nekünk ma? A kegyelem tehát másodszor Krisztus-centrikus, Krisztus központú. A kegyelem az embernek a teljes létét érinti. Nem csak egy jó érzés, mert ugye azt szoktuk mondani, hát, hogy most nagyon emocionálisak, nagyon érzelemközpontúak vagyunk, hogy hát most olyan rosszul érzem magam, olyan úgy is keltem föl eleve, és hogy hát ez ilyen nagyon szörnyű helyzetben vagyok. Hát csak annyira, Uram, hogy egy injekciót légy szíves, vagy valami pesdítőszert adjál be. Én szeretem a Biblia olvasást, és hogyha az igéből olvasunk, ez jó, de vigyázzunk, hogy ez ne csak a jó érzésünkről szóljon, hanem a teljes egzisztenciánkat érintse. Ne csak egy jó érzéssel lásson el, hiszen ha igekockákat húzunk, ugye azok az igekockák hát biztosan nem fognak megfedni, ugye? Mert olyan igekockákat nem adnak ki. Mert az igekockákon pozitív hírek vannak. De hát ez csak a Bibliából kiragadott versek, testvérek. Mi van akkor, hogyha én igekockákat használok, meg fog engem valaha feddeni? Fog bennünket valaha korrigálni az Úr? Soha! Olvasd a Bibliát. Olvasd a Bibliát, mert az Úr a teljes egzisztenciádat akarja megváltoztatni. Negyedik, a kegyelemnek az elfogadása az egy felelősségteljes és radikális Krisztus követés. Tehát, hogy én az ő tanítványa vagyok, hitvallóan, őt megvallóan. Nem passzív vagyok, hanem aktív vagyok. Amikor valaki Isten kegyelmében részesül, ahogy azt említettem már, de újra mondom az 5. pontként,
mindenkire érvényes, de mindenkire egyedi. Tehát az Istennek a kegyelme bárkivel kapcsolatban megnyilvánul, mindenki kérheti, és mindenki meg is kapja, de vigyázz, neked van egy saját utad, ahogyan az Isten kegyelme a te életedben meg fog nyilvánulni. Kedves testvéreim, Pál apostoltól tanultunk valamit, mégpedig azt, hogy lehet tövissel is élni. Lehet tövissel is élni, és nem az eltitkolt dolgok közé fog tartozni a tövisem, hanem azok közé a dolgok közé, amellyel tudok dicsekedni. Azok közé a dolgok közé, amikre azt tudom mondani, hogy igen, ez azért van, hogy ne bizakodjam el. Mert egyébként lehet, hogy gőgös lennék. Tehát, hogyha minden rendben lenne, akkor lehet, hogy gőgös lennék. De Pál ezt mondja, hogy hát azért, hogy el ne bizakodjam. Hát ez is egy önvallomás, ugye? Hajlamos Pál az elbizakodásra? Hát úgy tűnik, hogy igen, mert hogy az kellett neki, hogy ne bizakodjon el, hogy kapjon egy tövist. Van-e ilyen önvallomásod? Mit gondolsz magadról? Hát én azt gondolom magamról, hogy én el tudok bizakodni. Ezért hát az Úr ad nehézségeket az életembe, bizony. Bizonyára a tiédbe is. De miért? Azért, hogy hát ne legyen ennek annyira jó, szenvedjen is egy kicsit, azért ez már túlzás. Ezért? Ilyen funkcionálisan? Nem, hanem azért, hogy az ő ereje érjen célba az én életemen keresztül. Kedves testvéreim, ez is egy igazság. A kitartó imádság is egy igazság, de ne felejtsd el, hogy az igazságnak sok oldala van. És keresd azt, ami a te életedben most, amiért imádkozol, vagy a tövisedért, ami ott van az életedben, hogy az a helyére kerüljön. Hogy az Istennek a dicsőségére legyen. Lehetséges ez? Azt olvastuk, hogy igen. Legyen az Úr kegyelme velünk, maradjon velünk. Ámen.